soproni csapat, tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket. Nem tudom őszintén szólva, ahogy mennek előre a szezonban, úgy lesznek egyre megbízhatóbbak, úgy lesz egyre csapatabb ez az együttes, amelyiket éppen az elején ezért ostorozták. Van még 3 percünk, lesz még idő megismerkedni tehát a játékosokkal. Itt van az a lány, akitől nagyon sokat várnak, és aki nagyon sok múlik. Nikki Teasley, egy pillanatra láthatták, hogy a kézfogás és az ajándékoztás után visszatérőben volt, de most nézzük a Jekaterinburgot, az UMMC Jekaterinburg keretét. Az UMMC a helyi legnagyobb vegyi üzem rövidítése, ők a támogatói és egyúttal tulajdonosai is a csapatnak. Ott van Yolanda Griffith, az olimpiai bajnok, ott van Audrey Solé Gillespie, aki Európa bajnok, Euroliga győztes, ott van benne a csapatban Suzy Batkovic, szintén Euroliga győztes, ausztrál légiós, és ott van az óriás, a torony, Margosata Didek, aki szintén Európa bajnok, még 1999-ben a lengyel válogatottal nyert Európa bajnokságot, és hát akitől Európa női csapatai évtizede rettegnek. Talán most már nem kell annyira, lehet, hogy talán ennek a csapatnak egyáltalán nem, majd megtudjuk. Itt van a Sopron, Kocsics Boglárka, a fiatal tehetség, akire egyre több teher hárul, és akit egyre jobban old meg. Horváth Zsuzsa, aki az egyik legmegbízhatóbb pontja ennek a csapatnak. Nikki Teasley, akire említettem, hogy mekkora teher hárul majd. Egyebek mellett az ő felelőssége az, hogy a labdaeladásokat megakadályozza, a gyors indításokat ezzel egyszer mindenkorra lehetetlenné tegye a vendégeknek. Ott lesz a névsorban legalábbis, meg a bemutatásnál Ördög Edith, aki nincs a pályán és a melegítők között sem már, hiszen Edom nem játszhat, a sérülése még van annyira makacs, hogy ezt ne engedje meg, de nevezni kellett, mert nincs elég játékos. Oleksandra Gorbunova lesz 9-essel, aki a 20. évét tölti be, és azt hiszem nem túlzok, azt mondom, hogy Európa egyik legnagyobb csillaga lesz nem sokára, ha már tán nem az, vagy nem tartozik közéjük. Minden esetre úgy robbant be az elmúlt néhány hétben az európai kosárlabda mezőnyben, mint nagyon kevesen. Cserny Réka, a csapat kapitánya, aki a 2 utolsó büntetőt, pedig mennyit ostoroztuk már, hogy nem dobja be a büntetőket. Szóval a 2 utolsó büntetőt 3 másodperccel a vége előtt Jekaterinburgban igen magabiztosan, simán, könnyedén, ami a világ legtermészetesebb módján dobta be. Monti Kati, akit évek óta az egyik legnagyobb tehetségként tisztelünk a magyar női kosárlabda utánpótlásából, és hát most már nem csak tehetség, én azt hiszem, hogy lassan beérett játékos, még hogyha ő maga erre azt is mondaná nyilván sok okkal és joggal, hogy rengeteg tanulnivalója van még. Diane Astou, a szenegáli játékos, aki amellett, hogy remek kosárlabdázó, és 12-es számmal lép majd pályára, óriási futballőrült. Ma nagyon jó napja van, mert a szenegáli válogatott Afrika kupa mérkőzést játszott, és tovább jutott 3-2-es győzelemmel Gána ellen, hogy eleve feldobva jött ide a csarnokba. És Horváth Zsófi, valamint Matovics Ivana, akik mindketten nagyon sokat tettek eddig is csapatért, és nyilván elsősorban Ivana Matovicsnak majd ezt meg kell ismételnie. Ma is ott van bent a pályán, ő ugrik majd a labdáért. A kezdőcsapat Honti Katából, Nikki Teasleyből, Cserny Rékából, Oleksandra Gorbunovából és Ivana Matovicsból áll. A másik oldalon úgy satszoltuk, úgy tippelgettük, hogy Margot Didek nem lesz a kezdőötösben, mert hát amellett, hogy a jelek szerint nem kicsi erőléti problémái vannak, teljesen formán kívülinek látszott. Így aztán jön az amerikai légiós Powell be a csapatba, ott van Soré, akit jól ismernek az európai és főleg a francia női kosárlabda hívei, ő is ugye Európa bajnok, és Yolanda Griffith, Jojo, az amerikai legenda ugrik a labdáért. Hát az ugrás nem sikerült az első akciónak, viszont jó lenne sikerülnie, nem. Gorbunova hagyta ki az ittszert. Soré. Griffith. Nagyon nehéz meccs lesz, ugye azt pontosan lehet tudni, hogy mind a 2 csapat egy kicsikét ebben a kupasorozatban most élet-halálharcot vív majd. Griffith megszerezte az első dupláját közben. A soproniakon talán egy árnyalattal kisebb a teher, hiszen ennek a pályázatnak eleve levők voltak az esélyesei. A Jekaterinburgnak viszont az a minimum, hogy bejusson a döntőbe. Egy dupla Matovicstól, 2-2. Ott kell lenniük a Final Fourban, sőt, ott kell lenniük a döntőben. Ezért a sok pénz, ezért a sztárigazolás, ezért Yolanda Griffith. Erről szólott minden. És hát, hogyha Griffith elkapja a fonalat, akkor így dob bárhonnan a pálya, bármelyik részéről szinte. Gorbunova Harpova mellett indul, az orosz szabálytalankodik, 2-4-nél alapvonali bedobás, Gorbunova dobja majd be, maga vállalja, Honti mozog, elviszi el az ember Sorét onnan bentről a tömörülésből, de egyelőre erre nincs szükség, mert a labda még csak most kerül oda Gorbunovához. Cserny, itt a következő, Powell,
ezt talán Amerikában is lefújták volna, hiába morog egy kicsit az amerikai lány. Az amerikaiaknak sokszor okoz gondot, hogy a sokkal keményebb játékot is engedik Amerikában, mint Európában, eznek idomulniuk kell, meg kell szokniuk, de hát a szabályok persze bizonyos értelemben azonosak, vannak különbségek, de arra most nem térünk ki, mert nem a mi dolgunk. Conti, Czerny, Teasley. De jó lenne, ha bent lenne, bent van! 5-4! Ez az, Miki. 8 perc 43 az első negyedből, alig telt el, tehát időpont van. Patkovics indul. Nagyon nehéz őt tartani, nagyon nehéz őt megállítani, Czernynek nem is sikerült. Egyedül nem is nagyon fog, ilyenkor kellene a besegítés. Gorbunova. Egy lepörgés, végigviszi, megpróbál zicserig jutni. 10 másodperc támadó idő marad. De a labda meg a Sopronnál. Conti. Vissza Teasleynek, Czernyt megelőzik Patkovics, aki pedig nem a legfürgébb, az egyik legerősebb az orosz csapatban, és be is dobja sajnos. 5-8. Ezek azok a labdaeladások, amikre külön felhívták Helykováék a csapat figyelmét, hogy ezt nem szabad. Conti. Czerny birkózásban Batkovicsal, az ausztrál fizikai fölénye kétségtelen, meg se tudja kerülni Czerny Réka, akkor a súly tornyosul mögötte. Pedig Réka egy kicsit magasabb ám Suzi Batkovicsnál, de hát ez mit sem ér, hogyha 15 kiló a különbség. 5-8 tehát, Pavel. Batkovics. Bátran ütközik. Karpova pedig ügyesen elhagyja a labdát, csak nem tudjuk összeszedni tőle, dobhat is, kihagyja Gorbunova. Teasley. Ugyanonnan, mint az előbb, csak nem ugyanolyan pontosan. Dekár érte, viszont Matovicsnál megvan a labda. Gorbunova. 7-8. Bravo, lányok. Menni kell velük, tempót kell diktálni, hajtani kell őket. Az első mérkőzés tapasztalata az volt, hogy bizony kondicionálisan nincsenek a topon az oroszok. Barkovicsra ez egyelőre nem jellemző. Súlyát meghazudtolva. Hihetetlen tempóban viszi a labdát. Honti Kata viszont még gyorsabban! És megvan a vezetés, 9-8. Ez az Kata, bátran kell. Tehát tudja ő ezt. Megjön a közönség hangja, egyébként is rég volt úgy Sopronban ilyen zsúfoltás és ilyen hangulat. Pavel. És reméljük, hogy sokára lesz ilyen rossz védekezés is, mint amit most láttunk a soproniaktól. Ott volt a folyosó, ember nem volt, aki odalépjen. Ezekre figyelni kell. Gorbunova. Ez az! Sasa Gorbunova 12-10-re módosítja az állást. Mennek a triplák. Ezzel élni kell, behúzódnak az oroszok. Akik között ugye van két amerikai, egy ausztrál, úgyhogy vegyes csapat ez, de hát hadd említsem őket oroszokként egyszerűen. Matovics úgy érezte, hogy csak a labda volt, a játékvezető pedig úgy látta, hogy az is, meg kéz is. Ez volt az első soproni szabálytalanság, úgyhogy ez bőven belefér. Batkovicstól próbál labdát szerezni Czerny, az nem sikerül, de legalább megzavarja. Az is igaz, hogy 24-ről indult ugye az óra, úgyhogy még ez is belefér bőven. Karpova, ezt megettük, ez rossz védekezés volt. Gorbunovát elküldi, mögötte nincsen senki, aki kiléphetne. Van a teljesen tisztán a terület. Teasley, Pavel mellett megy el amerikai házi harc. Aztán Ellen Pavel föl is segíti honfitársát. Két dobás. Egy külső dobás sikerült, egy meg nem. Menjen be ez a két büntető. Fele megvan, 13-12. Megvan a másik is. És 2 pont az előny. De jól lenne kivédekezni ezt az orosz akciót. És itt meg lehetne talán utána lépni tőlük. Batkovics.
Soré, Paja, Harpova jön a labdáért, Gorbunova ott van előtte, és megint a Cserny Batkovics párharc. Batkovics rendszeresen lépeget hátrafelé, egy rendes exkavátorként, aztán egy hatalmasat kap Szorétól. Honti Kata pedig aztán Szoré igazán nem egy durva játékos. Ott gyakorlatilag kilöki a pályáról. Talán ebből a kameraállásban nem is volt annyira egyértelmű, mint onnan nézve, ahol mi ültünk. Honti jól van, és nála a labda is jó helyen. Tízli. Matovics. Sokat vagyunk a földön. Cserny kéri el, Matovics ott van vele szemben, Cserny megpróbál elindulni. Ott nagyon nehéz. De Honti Katának könnyebb, mert ott van a hely. Kata nem töpreng, azonnal dobja. 16-12. Na, erről beszéltem. Egy kivédekezett támadás, egy jól befejezett akció, 4 pont előny. Kapkodjanak az oroszok. Ahogy az várható volt. Cserny lépe előbb-utóbb Batkovics-sal szemben faltól. Inkább előbb, mint utóbb, mint az ábra mutatja. Paja. Batkovics nagyon jól játszik, sajnos nagyon nagy kedveleznek, 2 pont plusz egy dobás. Jolanda Griffith 2 büntetővel következik. A Sacramento játékos a 99 óta. Olimpiai aranyérmes 2000-ben. Szerető átjönni az amerikai holt-szezonban. Ide Európában játszott, Németországban, egy szezont játszott Olaszországban is. Pármával még Euroliga bronzérmet is szerzett. És aztán jött 2004, és egy újabb olimpiai arany. Megvan. Cserny, kemény lőttpassz Matovicsnak, beszedi a támadó lepattanót, ez pedig így már faul. Hát itt van, jó. Vele kapcsolatban, mármint Griffith-tel kapcsolatban egy adattal vagyok még adós, 2005-ben a Sacramento-val megnyerte a WNBA-t, tehát most már van egy aranygyűrűje is. Matovicsnak pedig egy büntetőpontja. Ebből kell még egy. Ajjaj. 17-15 marad. Griffith. Batkovics megint Csernyvel ütközik. Cserny most jól védekezett, és megvan a labda is, talán nincs. Gorbunova csak ment érte. Harpova tudta arrébb ütni. Az alapvonal és a védekezés. Nem volt meg a pozíció. Vitte Pavel a labdát, aztán jött egy faul. Honti, Horváth Zsuzsa csere a soproniaknál. De mégsem. Honti marad, de akkor Sasának kell jönnie, azaz Gorbunovának. Azért szólt a játékvezető, mert ugye egy másik cserét mutattak, lejött Honti Kata, aztán ő visszament, és nem érezték a játékvezetőnek, hogy egy másik játékosnak kell lejönnie, csak elindult lefelé. Alexandra Gorbunova, aki visszarendelte a bíró rövid szentbeszéd erejéig. Szoré! 2 pont az előny csupán. Griffith. Ez nem dobás volt, sokkal inkább lökés, ahogy elhagyta a kezét a labda. Honti Kata. Pici szerencsével Horváth Zsuzsa még meg is szerezhette volna. De itt csak róla ment ki a végén. Karpova és Pavel összjátéka. Sopron taktikája jobbára és leginkább azon alapul, hogy tempót kell menni. Hajtani kell az oroszokat, fárasztani kell az oroszokat, hát ha a végére ismét kipukkadnak ugyanúgy, mint saját pályájukon tették. Hát, hogy Batkovics meddig bírja itt, ebben az iramban, tempóban, azt nem tudom, de egészen parádésan kezd sajnos. Honti, Tízli. És ez egyelőre nem
látom a Sopronban azt az embert, aki Batkovicsot meg tudná állítani. Nyilvánvalóan Cserny Rékára hihetetlen súlyhárul, szó szerint is, meg képletesen is. Horváth Zsuzsa viszont elindul Batkovics mellett. A bátorság fautot és 2 büntetőt eredményez. A sportai nézői még nem ismerik Diaye Astout, a szenegáli lányt. Most meg lehet ismerkedni vele. Cserny Rékát váltja, és ő veszi át Griffith. És ha jól látom, akkor Batkovics mellé Ivan Amatovics kerül. Jól van. 19-17. Szitnyák jön be az orosz csapatba Batkovics helyére. Köszönjük ezt a cserét. Ezek szerint Suzi Batkovicsnak is kell néha pihennie. Ez egy megnyugtató hír. Pál. Kárpova. Sajnos védekezés hiány könnyedén végzett a soproniakkal ebben az akcióban. 19-19. Teasley. Matovics, valamit kezdeni kellene ezzel a labdával. Ennek ez a vége. Matovics teljesen tanástalan volt. Többieknek meg valahogy nem jutott eszükbe, hogy oda kéne menni, hogy tudjon kinek passzolni. Gorbunova jön vissza. Karpova, Szoré. Vajelki Szitnyáknak, aki elhagyja a labdát, mehet tovább. Karpova. Ajaj, ez egy tripla volt. Teasley. Ponti. Horváth Zsuzsa indul meg az alapvonal felé, amíg Szitnyák meg nem állítja szabálytalanul. Van egy félidei eredményünk Lengyelországban, a Gdynia 35-30-ra vezet a Mizó Pécs ellen az első játékrész végén. 5 pont tehát a pécsiek hátránya, ismerve játékukat és kitartásukat. Ez egyáltalán nem kilátástalan, hogy a második meccsen tovább jussanak. Itt viszont Horváth Zsuzsa az elsőt bedobja. Ezzel 4 pontos, csapatának meg ez volt a 21. pontja. Jön az utolsó perc mindjárt az első negyedben. Powell. Griffith, Powell. Szitnyák. És Griffith. Az a baj, hogyha valaki így is be tudja dobni, az ellen nagyon nehéz játszani. És dob még egy büntetőt. Nem játszott ő rosszul egyébként Jekaterinburgban sem, az első mérkőzésen. Legalábbis az első fél időben kifejezetten jól teljesített. Akkor 32 percet játszott a kinti meccsen, és a 16-ból 12 pontot, amit szerzett, az első játékrészben dobta. Teasley. Ott van teljesen üresen a hely, és ott van a tripla is. 24-25, jól van Miki. A második trojka. Nagyon kellenek ezek. A gyötrődés, a küszködés nélküli pontok. Gyötrődjenek csak ők. Szoré. Ez jó védekezés volt, bravo. Ez pedig egy fault, ami 2 büntetődobás követ, lévén, hogy az oroszoknak ez a 6. volt ebben a negyedben. Ugye előbb nem mondtam, hogy mind a 2 csapatnak megvan az 5. személyi hibája.
Diatta kihagyja az elsőt. Jó hosszú neve van neki is, ahogy kell, Diaye Astu Diatta, mezére Diaye Diatta került. A gyűrűben meg semmi. Vezetéssel lehetett volna fordulni egy, hát nem a védekezéséről elhíresülő mérkőzéssel, legalábbis eddig, amit a két csapat produkál, az támadójátékban jobb, mint védőmunkában. Bal. Néha nagyon kell a szerencse is, most megvolt. Griffith pedig hiába próbálja szabadítani a labdát, megszólal közben a dudaszó. Egy pontos Jekaterinburgi vezetés, 24-25, pontgazdag mérkőzés, és egy nagyon küzdelmes mérkőzés vár ránk, de leginkább persze az MKB Aerolízik Sopronra. Ali, Louis, Monzon, Fraser, Burns, Robinson, Leonard. A box legnagyobb varázslóit láthatjuk Boxmágia című sorozatunkban, melyben a sportág legemlékezetesebb csatáit mutatjuk meg önöknek a 20-as évektől egészen napjainkig. Talán kevesen tudják, de sok olyan legendás bajnok van, aki vereséggel kezdte pályafutását. Például a közelmúlt középsúlyú királya Bernard Hopkins, vagy éppen minden idők egyik legkiválóbb bika, Henry Armstrong. Legközelebb ők varázsolnak nekünk. A közvetítés támogatója a Filmkereskedelmi Kft. Az Euroliga közvetítés támogatója az MKB, a minőség, kényelem, biztonság bankja. A műsorvezetőt öltözteti a Tom Taylor. Elmozdul, ne csak Magasabb helykövek jobban járnak, mint velem. Késő volt. Az első az, hogy nagyon gyorsan állt, és talán onnan meg megáll. Ha nem is kerül be. 1-2-3! Azzal kezdődött a szünetbeli taktikai értekezlet, hogy Natalia Eko elmondta, hogy futni, el fognak fáradni, nem bírják, menni kell, nem megállni, nem lassan fölvinni a labdát, rohanásra kényszeríteni az oroszokat, a széleket játszatni, széthúzni egy kicsikét a támadójátékot, a védekezésben pedig ugye Griffith, akire az izoláció rendszeresen jut, és akire szemmel láthatólag nagy erőkkel építenek is ez ügyben. Következésképpen ott kell a besegítés, ami nagyon sokszor hiányzott eddig a soproniak védekezésében. Na hát röviden ennyi, 24-25. Remek dobó teljesítmények egyébként mindkét oldalon, 67%-os kicsit kerekítve. A hazaiaknál 59%-os a vendégeknél. Ezek a két pontos adatok. Ez pedig Matovic, 26-25. Természetesen marad az uráli csapatnál a labda. Egyébként nézem a lepattanózás statisztikáját, 7 és 6 hét a Sopronnál, 6 a vendégeknél. Egyrészt nincs sok lepattanó szedés. Persze nyilván, hogyha sok a pont, akkor kevés a lepattanó labda. Másrészt tartjuk a lépést az orosz csapattal. Pál! Az lecsorok, hozzuk el. Meg is van. Ajaj! Matkovics kirakja a könyökét, ahogy ő azt oly nagyon szereti. Kár ezért. Elég nagy hiba volt. Pedig még vissza is nézett, még meg is tudta nézni. A sok ideje nem is volt rá. Hova dobja. Gormunova. Jajásztó. Most viszont visszaszerzi a labdát, ha már kihagyta előbb a dobást. Matovic elég nehezen szelídítette, meg nem volt pontos a passz. Teasley. Ugye újraindult az idő, lehet játszani, ki lehet dolgozni a helyzetet. Ennél jobban is akár. Szitnyak indult. És érdekes módon Batkovics hozza fel a labdát, csak itt adja oda ellen Pavelnek. Karpova. Az hosszú.
Horváth Zsuzsa, na ez az, amikor rohanni kell, menni kell, meghajtani őket. Hát és aztán bedobni, ugye. De legalább eltalálni a gyűrűt, az néha nem árt. Karpova. Először egy jó védekezés, aztán egy kétségbeesett szabálytalanság. 2 büntető Ellen Paheltől. Cserny Réka jön vissza. Ugye vele kezdett a soproni együttes, Matovics pihen. 26-27 növelhetik az előnyüket a vendégek. Abszolút hullámzó. Hol ide 1 pont, hol oda 1 vagy 3. De volt 4 a Sopronnak is már. Az elsőt bedobja. 28-26. Az Orlando Miracle játékosa a WNBA-ben. Itt van Margot Didek, aki még nem látott nagyot, majd most figyeljen. És jön majd egy pici nálunk, Konti Kata. Horváth, Cserny. Nem Cserny, 10 kapja és most jut el Rékához. Kiér Pael, nincs dobóhelyzet. 2 másodperc támadó időnk van, 10 kéri a másik oldalon, Pael megint ott liheg a nyakán. Aztán blokkolják a dobást, Didek odaüt. Megszólalt a Duda. Hagyhatták volna akár tovább, mert hogy addigra már az oroszoknál volt a labda, szerencsére nem hagyták. Honti Horváth csere. Soproni együttesben. Ez egyúttal azt is jelenti, hogy Nejkova gyorsítja a játékot. 26-29. Pael. Didek. Beasley indulhat, és most lehet futni, lehet rohanni. Gorbunova is megy, visszahúzzák. Nyugodtan le lehetett volna fújni. Cserny. Beasley mutatja Honti Katának, hogy a szokásos figura körbe. És ez ugye úgy szokott véget érni, hogy aztán Beasley bedobja. Backovics. Pael nyugalomra int mindenkit, megállítja a játékot egy pillanatra. Didek. És szítják. Időkérés. Natalia Ejkova most megállítja a játékot, belenyúl. Van mondandója bőve. 26-31, 5 pontos hátrány. Kell is szólni hozzájuk néhány szót. Jó, személyeket az ideg ellen. Now you started to sleep in defense. It is nothing special, just one. Ugyanez a hátsó and you don't know. Jó, So it is 5 points. And in offense, please, everybody has to move. Don't stay in one spot. After pass, move. Down high. Don't stay in the same position. Don't stay. And when you pass inside, the corner is open. No, don't forget it. When you pass inside, corner is open. Beszólni ki. No, this is important. Don't stop to do that. If it is open after fast break, try to finish. Hey, don't do that like this now without defense. Menni megállás nélkül. Bírni kell ezt idegileg, fizikailag. Ez lehet a sikertitka a Jekaterinburg ellen. A soproni együttes rögtön a mérkőzés követően, talán egy órával a meccs lefolyását követően már kim volt a Jekaterinburgi repülőtérre, hajnalban jöttek haza, és másnap délután, kora délután megérkeztek a vendégek is. Az a különbség, hogy míg a miénk 8 órát utaztak, de legalább nem átszállással, menetrend szerinti járatokon, hanem egy chartergéppel, addig a Jekaterinburgiak a saját Airbuszukkal 5 óra alatt megtették ezt az utat. De így legalább mindkét csapat a meccs után közvetlenül a saját ágyában aludt. Cserny. Gorbunova lába közé kerül a labda, onnan ő nem tudja kiszedni, mert hiszen Szitnyak keze volt ott, hogy elhalásza a labdát.